vagyunk ebben a új videóban, a túlélésre, és itt van velünk Andris, azaz Pro Gameplay. Ugye, hogy Pro vagy? És a videón kívül nézzétek, hogy fejlesztettük a kertet. Nagyon nagy lett. Ja, és még csináltunk tortát, amit én most szépen ide megcsináltam, nem pár percre. Igen, akkor átrakjuk normálra. Vagy ízire. Jó. Ugrál! Én azt szeretném, hogy benézzek ugrás. Hány? Nálad mennyi van? Mennyi volt? És most kaptál egyet még. 5? Akkor amúgy 10 tojtak. Mert van nálam 4. Én nem, mert most én lerakom a chestbe. Vagy a tortához kell, csináljunk mindig tortát. Tortához kellő cuccokat kiveszem. Amúgy 4 vödör van. Majd megtöltöm mindjárt. Egyébként a videónak az lesz a lényege, hogy felépítsük a normális házat. Igen, az is lesz. Akkor szerintem kezdhetjük is. Nálam van sok csak még megfejem termeheket. Hát, csak miért kell? Andris, hány tehenet kell megfejned a Minecraftban, hogy csinálhass egy tortát? Igen, ez nagyon jó. Amúgy. De nem hányszor. Közben lerakok még 3 izét. Angol. Mi? Mi? Nem tudom. Mondjuk nem egy szóból áll. Én amúgy elkezdhetjük a házat. Van 15 rönköm. Kell nekem még egy, hogy megcsinálom az összeg. Kaphatok egy sima fát? Sima fát. Aha. Jó, 9 is. Jó, amúgy is arrébb akarom. Kurva get. Te kis geci. Te geci vagy? Á. Pedig hárdon vagyunk. Amúgy pont egyel többet adtál, amennyi kell. Nekem földből van 3x64 plusz 62. Fából csak 6. 6 plankszem van. Ez itt mi? Még ott lesz a szél. Hogy néz ki ez a 4-es ablak? Várj, rakjuk arrébb az ajtót. Várj, úgy le, hogy itt lesz. Így.
itt, egy, kettő, így. A kirkesek akkor valami nem tudás. Nem tudás. És amúgy pont kijött, ide jön az ajtó. És amúgy nyírfa lesz az alja. Úgyhogy legyen nyírfa. Van nyírfa lesz ott? Aha. Akkor megyek is. Megtaláltam. Láttál? Ez az első nyírfa, ami itt kinőtt. Úgyhogy nem vágom ki. Itt nagyon sűrű a nyírfa. Szent nyírfák azok szent fák, azokat De egyet ki kell, mivel túl sűrűn vannak, összeér minden. nem, azok szent fák. De azok az igazi fáj. Szóval azok szent fák. És itt van a nyírerdő. Nem tudom, hogy ez nyírerdő, de Fás erdő. Mondjuk lehet virágos is. nyírfa is meg tudod, hogy akkor most minden. Én tudom. Minecraft erdő. De milyen fa van között? Vegyesen. Nem tudom. Két fa van ebben az erdőben. Szintén szóval Andris látom le. egy bridge egyet kapt. Egy sleeping. Azt- Deszka kell, vagy sima bír? Deszka, szerinted mi lenne az alja? 48 elég lesz. Nem, de nálam is van 24. Akkor viszont már 64, nem tudom, 62 az már elég. Nem tudom. De lehet, hogy nem. Én közben kiásom a sarkait, ahol izé lesz. Neked jó, én rakom a deszkát, ami nálam. Leraktam az utolsó kettőt. What? Láttam a barlangot, amiben voltunk. Ó, láttam, úgy rakta le. Én csak polszediolitot meg stone slabet tudok craftolni. Meg amihez van még cuccom, az nagyon sok mennyi dolog. Kéne még tölteni. Csak megmutatom, hogy mennyi cuccunk van. Ennyiért. Első részben meg a másodikban volt lazú. Mindjárt rájtörik az ásó. Mekkora lesz ez? Hát amennyi. Itt van még, itt van. Ez az még mindig nem hullott le. Nem. Az itt van a kis chestben. De abba a kis chestben azt rakjuk, ami ízéhez kell. Igen. Mert mi leszünk... Mit? Igen, majd csinálunk egy éttermet, igaz? És akkor bejön bárki. Ha aki átjön hozzám, amúgy nem fognak történni. Amúgy gyere aludni. A bal oldaliban nem menj be az ágyba. Mert belemész fölül. Vagy megnézem, hogy mi van akkor, ha kiütök párat. Oké, a szőnyeget hibája, mert nem tud szőnyegre menni végén. Így jó. Ki kell lépnem. Azért léptem ki, hogy átra nem jön vissza. Rajtam kívül van pro, tehát pro gameplay vagy. Pro gameplay csatlakozott a játékhoz. Bazd meg, miért csatlakoztál a bazd meg a játékhoz? Miért nem? Oh! My God!
És meg már csak... Itt átlagolt valami ásóval, érted? Ami 3 intézmény. És egy magnátot. És pont kaptál magot. De valami átlagolt földi. Oké. Hát valami átlagolt, de mi jó ez? Mi jó ez ennek a játéknak? Ennek a mi játéknak? Nem tudom. Nem értem ezt, hogy ez mi. Én amúgy tudnak izét. Magcsákányt. Mert van 3 magom, 2 botom. És 22 nem volt elég. Akkor szeretnék tölgyet, és meg még is. Ha voltam átlagolt volna egy kicsit. Tudom, van egy... Nézd, miért szépünk. Ide sokkal átlagolt. Amúgy ha valaki akarja látni a stream, az most. Nézze. Sőt, Tölgyáj. De neked miért van? De jó van. Mivel nincsen. csak egyfelé megyek. Én csak egyenesen Ne de. megyek. Az egyik egy nagyon nagy, a másik What? És aki akarja látni előről, az most. előről jobban néz ki. Hey, hey! Jövök, srácok! Bejutottam! Kinyitottam az ajtót, és bejutottam a raktárba külső nézetből. És még hozzá úgy, hogy előről. Ó, most nőtt ki a fa. Ami volt meg úgy hívják, hogy fa. De én egyszer, amikor átmentem kreatívban az alvilágba, a Netherbe, valaki nem érti, megöltem egy pigment, az elsőre egy kard. Arany. Bocs. Piglin! Amikor van piglin, akkor nincs pigment. Ha van piglin, akkor nincs pigment. De ott már nincs pigment. Nincs zombi malac szemben. Ja, amúgy... What? Amúgy itt a torta. Nem szabadna kiütnöm. Jó, majd abból lehet botot majd mondjuk. Amúgy kéne találni egy nagy... Valamiért lemegyek a bányába. Csinálok egy nether kaput. Csak hozzá flintet. Aha. Meg acél. Acéllal. De várj, nem kell. Csak hoz vasat.
Mert van itt sóder. És már is beadta. Harmadikra. Kézzel. Egyet. Többi maradhatott. Maradhatott. De nem az, hogy maradhatott. Hogy nem az, hogy ott maradhat. Nem, hogy maradhat. Ott volna. Itt van egy láva. Egy láva, de nem lávató. Amúgy nem értem, hogy miért várom, hogy vége legyen az égésnek. Mert nálam van a vödör víz. Nem. Igen. Igen. Jó, azt vidd. És úgyhogy kéne egy lávató. Mit ma? Hol is van az a lávató? A nagy? Ahol a föld lépcső, ahol van jön egy lépcső. De azt tudjuk, honnan jöttük, ugye? Jó, megvan, hogy honnan jöttünk föl. Jó, megvan. Gyere, gyere lejjebb. Ne. Én olyan most shiftelek, most már nem. Van. Mama. Igen, amúgy.
Na, hoztál vasat? Na, jössz. Gyere már. Na, adod? Hát, gyorsan. Na, add a vasat. Csináld. Easy! De ez csak majd normálon Vigyázz, lábató! Várj. Votto! Mi? Az, hogy easy átjövünk. Aha. Oké. Legalább tudjuk, hogy itt a Nether. Igaz? Nem a lépcsőt, én a vízben ugrottam le. Én leugrottam. Ja. És itt erre szerintem. Ott a Nether. Én? De itt van. És amúgy pont tudtam hozni egy quartz blokkot. Akkor szerinted bőrfelszerúval átmegyünk? Nem, vasfelszerú. Persze. De vaskarddal. Vaskarddal? Aha. Attól függetlenül vizet költsek. Vascsákányt is vigyünk? Nem, csak úgy. És legfontosabb dolog, amit kell vinni, az a flint and steel. Kilövi a gázt, csak úgy jut vissza. Minecraftban lehetséges úgy, hogy csinálsz tűz fire charge-ot. Itt nem. De viszont lehet, hogy a gáz is Igen, ezt akartam. Úgyhogy... Gád. Amit kinőtt az, ami oda. Meg hússal. Aha, amiből van bőr, az jó. Akkor süssük. Nincs deszkám. Nekem viszont van. Ami nekem nálam van a legjobb dolog. Nálam van a legjobb dolog, amivel lehet égetni. Aha, nem. Lábás vödör. Vagy. Egy, kettő. Van követ? Most nincs. Ne. De 9. De az se kő. Az zúzott kő. Add ide. Léci. Neked van kulcsa? Van. Vas is. Még kraftolok egy kulcsákányt, és kraftolunk szettet, ugye? Viszek a sót. Itt van 2 vascsákány chestben. 1. I hit. Mindjárt készen fogunk állni, de vissza. 9, 18. Most vágok fát, mivel megcsinálok egy kis... Easy vagyunk most? Most még nem. De itt van 2 kisületlen. Tucli. A raktárban van 2 kisületlen. Jó, várj. Az hozt. Itt is volt 2 és kisületlen. Várj, 2 az 18.
18, 19, 20, 24. Tehát váltogatni fogjuk a game módot. Megvan 24. 24 egy egész szett. Az sima, mi? Aha. És 24 plusz 2-t vegyél ki. Most vasblokkból kell craftolnod. Vascsakány, kőcsakány. Balta minek? Volt a minek? De nagyon sok kő kell. Mert az nem ég. Meg fát is vigyünk. Ami nem is kell lemenni a kőért. Meg fákja. És itt van a szén. Itt a szén, úgyhogy gyere. Hát van 3 steak a kemencében. Ha nem vetted ki. Jó. És szén mögött mi van? Vas. Oh my god. Tényleg az van szén mögött. De semmit nem viszek, ami nem kell. Csak nem látok. Semmit nem viszek, ami nem kell. De nagyon nekem kéne még fa. Mert nincs. Pont elég? Mennyi? 46. Persze, szerintem. És önnedölt is megtartani? Igen, csak még berakok 4 vasat. Jó, akkor én már megyek is. Hol van a deszka? Hol van a fa, amit adnál? Nálam. Jó, úgyis nálam van, ami kell. Meg még fogok pár szenet kivenni. Hol? Van alatt crafting table? Crafting table? Aha. Nincs, de van valami. Nálam van crafting table. Hol találtuk meg ezt a helyet? Hát úgy, hogy én itt ástam. Majd átmegyünk. Mielőtt átmegyünk. Mi? Én tudom, merre van, úgyhogy mindjárt. Még vágtam szenet. Nem vágtam. Szereztem. Amúgy úgy közben nagyon sok a szín. Csak most érek le. Hogy jössz? Gyere vissza. Ott a jobbra barlangnál. Valahol? Nem, ez egy másik. De valahol itt kell. Mivel ott van. Szerintem. Úgyhogy remélem. És ott van. Itt van. Na, megkaphatom a fát? Mert kell. Majdnem bedobtad a lábába. Vigyázz! Jöhetnek. Amúgy még kőcsákányt akartam. Igen, az jó építőanyag. Nem tudom. Nem tudom, de a nedőrákot easy kiütni.
karddal is nagyon könnyű. És már fejlesztettem őt, 10 szintem lett. Aha. Ne, itt nagyon nagy a láva. Tudtam, hogy el fog törni. Aha. Akkor így. Nem, már csak hogy sebezett tűz. Még nem gyulladtam meg a tűztől. Már fogyott a kaja. Attól függ, mivel ütöd. És baltát nem hoztam. Legalábbis hoztam, de 2 is. Barkácsasztal. Meg ott már van egy nagy egy kis piglin. Aha. És még több a HP-ja, és nagyon gyors. A bébék nagyon gyorsak. Csak nehogy beleüssük egymást. Nálad mennyi kaja van? 3 steak. Oh, itt le lehetett volna esni. Amúgy ne üss ki, itt alattad most blokkot. Hol az ásom? Az most jó? Én lélekhomokot hozok. Amúgy mire jó a lélekhomok amúgy, te tudod? De itt arra sem. Semmire. Mire? Amúgy jó? Most 54-et tudtam kiütni ezzel az ásóval. Amúgy itt egy barlang. Én hozok még kvarcot. Most van 30 kvarc. 31, 32, 33, 34, 35, 30. Hol vagy? Itt kihagytál pár kvarcot, nem vettél föl. Nem. Nem kéne sebződni. Amúgy, ha még egy kicsit fogy a kajám, akkor épp hogy föl tudja tölteni a steak. Van annyit visz föl, mint a sült. Amúgy csak ha átjövünk a Netherbe rakjuk easybe, nem?
És ez a... Hogy föl kéne építeni a glowstone-hoz, úgyhogy gyűjts blokkot. Csak vigy... Nekem lélekhomokból van. Várj csak, én most te menj föl a glowstone-nél, ami itt van majdnem fölöttem. Ott egy gázt! Vigyázz! Ott van fönt. Jobbra! Ahol a sóder. Aha. Leesett egy pigment. Kicsi. Majd fölmegyek itt bent. Meg nem, közben beértem egy ilyen izésre. Ja. Az egyik. Legalább tudom. De ott van magma is. Túl közel. Vigyázz! Most fog! Lát! Igen! Vigyázz! Le fogsz esni! Menjünk! Megyünk? Igen. Megkeresem, hol jöttem föl. Igen, megvan, ahol följöttem. Én is itt vagyok. Elment? Nem tudom. Érted? 1 HP. De tényleg lejöttem azt, mekkora számítás. Hogy kiszámítok? 1 HP-m volt. Most van 2 szívem. Aha. Most van. Jó.
És szerintem mikor legyen vége a videónak? Jó volt ez Nether kaland. És megvan, hogy jelöljük meg az utat? Netherrack. Mivel Nether? Ha Nether, akkor Netherre jelöljük meg. Nem. Ja. És ilyen blokkokkal. Tudod, a feljáratot meg azzal a fával jelöljük. Hoppá. Mekkora jump. Jump király. Jumpscare. Nincs netherrackon. Kevés. Menjek vissza. Mennyi van? Nekem még van 22. Rack, nekem 16. Itt van mögöttünk. Gyere, itt van. Jó ez a módszer. És öva. Nekem még maradt 18 fákjám. És nem is használtam a kardot. Eltört a csákája. A vas. Nem, a fű. Nekem még megvan. És a másik is. Amúgy lepakolhatok. Andris, amúgy 2 steaket bezabáltam. És amúgy steakkel ütöttem vissza a gáztot. És nem találta el. Szégyen. De legalább vissza tudtad ütni amúgy, mint én, aki vissza sem tudja. Nem mindegyiket, 3-at nem. Vagy 5-öt. Nem tudom. De én meg sem akarom próbálni. Már nagyon sokszor próbáltam, mint mindig. Vár, bocs. Nem baj. Csak szedtem. Kell mennem. Kolya. Nyitva hagytam az ajtót, bazd meg. 2 vaskardon van. Vagy az régebbi veteményes. Learatom egy részét. Na, add a... Nálam még amúgy is van 30. Nem kell. Én többet tudok, azt hiszem. Megittam a vödörét. Meg kellett írnom, hogy meglegyen a nether. Igen, majd. Miért kéne a tej? Sima nem. Sima azt hiszem nem. Olyan se. Hét cobblestone. Itt van a bányához. Tizenhat cobblestone. Előbb raktam oda 7-et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Az 7-et adok. Amúgy van nálam 2 sima vödör. Kéred? Az egyik vides vödör, ami mindenképp a kezemben lesz. Igen. De dörben hogy nem lehet obszidiánt. Mivel nem lehet lerakni vizet. Mert akkor nagyon sütünk.
Nem, majd itt a sima világban. Ja, amúgy megvan, hogy miért arattam, tudod miért arattam le a kertet. Itt van a kezemben. Ja. Nézd, itt van egy kis steak. De az vagy rakok ide a chest, a nagy chestbe a 13, 1, 2, 3, 4. Beraktam 6. Beraktam. Tudod mi volt? Mi? A vizes vödör átlag volt teljes vödörré. Ez alatt megspóroltak 10 másodpercet. Na végre egy jó lag! És ez pedig a spórolás. Csinálok tortát. Átraktam a lábát. Csak már nincs sajtad. Van nálad valamennyi? Nether quartz. Sima quartz, nem blokk. Akkor kérem? Nálam nincs, de az egy... de nem tudom, hol van. De érted? Van 63 búza a chestben. Elviszem az almát. Oké. Ha netherben megyek, akkor nem viszem. Ami nagyon jó. Mivel van ennyi? Hozok 7-et. Sőt, 8-at. Vagy lerakom, ami nekem nem kell. Lélekhomokkal lehet építeni, de van nagyon sok földem. Szín kell. Ajtó nem. Plusz 10 föld nem. 9 netherrack, az a 14-jel együtt legyen. Diorit nem kell. Hát ennyi tudsz elég. Lehet obszidián a netherben. Lehet, de nem lehet csinálni. Hát csinálni nem lehet. Mivel a nether kapu is obszidiánból van. Ja. Hát még megyek vissza a netherbe. De kéne találni erődöt. Van kenyér a chestben. 7. Nem, 6. 8, mivel többet visz föl a steak. És amúgy van, de adok egy almát is. És még fölmehetsz majd a kenyérért. Akkor amúgy is azért is vissza kell menni. És amúgy tudod már. Kidobtam. Menj vissza. Nem, szerintem visszafelé megtalálod a bányában. Lejáróban. Hogy is rátlak. Ez a videó szerintem ennyi lenne, úgyhogy sziasztok.